Szereted az Augustiner söröket? Akkor mutatok karácsonyra ajándékötleteket nektek Augustiner sörökből. Igazi Augustiner Lagerbier, aztán az aranycímkés édesstoff, az Augustiner búzája és az Augustiner barna. Ezeket a söröket megvásárolhatjátok egy-egy darabosával, vagy rekeszben, bárhogyan, ami nektek szimpatikus. Ha kell, akkor kizárólag személyes átvétel esetén rekeszt is tudunk hozzáadni, plusz 650 forintért. Ha csapolni akarsz, akkor hordós kiszerelésben is kapható. Csapoláskor plusz pénzért nyilván, de sörcsapot is tudunk biztosítani. Úgyhogy otthon, céges buliba, bármit, csapolt Augustiner, sörcsapbérléssel együtt minden megoldható. És ha éppen karácsonyi sörválogatást keresel, akkor ilyen 3 darabos kiszerelést tudunk adni. Mutatom így is, nagyon szép, jól néz ki. Augustiner édesstoffal, vagy Augustiner Lagerbierrel kérhető. Hát akkor sziasztok!